Nemrég láttam egy hosszabb videót, amiben Cody Landin közel 70 percen keresztül magyarázta, hogyan lehet igazán hatékony éleszték kupacot, angolul Bird's Nestet készíteni, amit utána egy magnézium segítségével gyújtott be. A videó különlegessége viszont az, hogy milyen részletességgel beszél Cody az anyagválasztásról, feldolgozásról és begyújtásról. De sokkal többről van szó, mint hogy beleszikráztatok egy száraz éleszték kupacba. Ezért gondoltam, hogy összefoglalom és bemutatom a videóból tanultakat. Az egész folyamat jelen esetben nyárfa háncs begyűjtésével, megszárításával és szétválogatásával kezdődik. A háncs begyűjtéskor nedves volt, este otthon száradt. Ha testhőmmel akartam volna megszárítani ezt a háncs mennyiséget, akkor akár fél napig is sétálgathattam volna az erdőben, de sajnos ugye nem tudom megengedni. Mennyi háncsra van szükségünk? Alapvetően akkora mennyiség kell, ami a tenyerünkbe belefér, de igazából attól függ, hogy mennyi háncsot tudtunk találni, és hogy milyen az időjárás. Tehát például egy nedves hideg időben több kell, mint egy száraz nyári napon. Ettől függetlenül takarékoskodjunk, ne pazaroljunk. Én eddig nem foglalkoztam a magnézium tömbbel, mert sok rossz véleményt láttam róla a neten, ugye rossz minőség, macerás használat, stb. Meg hát ott a rendes szikravető is, ugye. Viszont a videó láttán megjött a kedvem. Rendeltem is egy BCV márkájút, a gyanús kínaiaknak látszókat viszont eleve el is került. A háttérben láthatjuk, hogy 3 kategóriába válogattam szét a háncsot, durva, közepes és finom. A durva alkotja majd a fészek külső szerkezetét, körülbelül a teljes térfogat 50%-át. Masnyalakot formáltam belőle, majd a kilógó részeket visszahajtottam a közepére. Túl durva lett maga a szerkezete, de erről majd egy kicsit később. Ezután következik a közepes minőségű anyag feldolgozása. Mint hatchet lenne, úgy körözök vele a tenyeremben. Itt körülbelül a teljes térfogát 20%-át kitevő mennyiségre van szükségünk. A cél, hogy fellazítsuk egy kicsit a szerkezetét, hogy áthidalja a finom és a durva közti különbséget. Végül a finom minőség következik, ami körülbelül a teljes térfogat 10%-át fogja kitenni. A finom azt akarja, hogy annyira laza és finom szerkezetű, hogy akár egy szikrától is begyulladjon, viszont mégsem olyan finom, hogy beessen a rostjai közé a magnéziumforgács. Ha a százalékokat összeadtuk, akkor körülbelül 80% jön ki. Ez azért van, mert begyújtás után ugye össze kell majd nyomni egy gömbé a fészket, és a durva külső rétegnek teljesen körbe kell érni a belső réteget. A következő teendő a magnéziumforgács kupac elkészítése. Aki nem ismerné, magnézium éleszték tömb, amiben bele van ragasztva egy kicsi szikravető, és általában kaparót is mellékelnek mellé. Megfelelő mennyiségű és minőségű forgácsot kell lekaparni, amit a szikravetővel tudunk majd begyújtani. A kaparási technikáról röviden. A cél nem por, hanem forgácsok lekaparása. Körülbelül szőlőszemnyi mennyiségű kupac a cél, kaparásnál a nyomás és a kontrollált mozgás a lényeg, nem pedig a sebesség. A bal kezemmel erősen a talajnak nyomom a blokkot, a másikkal pedig határozottan nyomást kifejtve kaparok. Én a tömböt forgatom, hogy mindkét vége egyenletesen kopjon. A forgácsok jobban működnek, mint a magnéziumpor, ezért a kaparó fűrészfogas részét nem is használom. Ez az első adag, óvatosan beleteszem a kupac közepébe. Kapartam egy másik adagot is, mert a papíron már nem fértem el, de ezt a videóból kivágtam. Nincs más hátra, mint a szikráztatás. Jobb kezem kitámasztva a térdemen, a blokkot pedig magam felé húzom, hogy véletlenül se üssem szét az élesztéket. Nem az a cél, hogy azonnal stabil lángot érjünk el, hanem hogy a fészek közepét izzásba hozzuk, amit majd óvatosan lánggal fújunk. Ahogy korábban utaltam már rá, nem teljesen sikerült átalálni az arányokat. A durva külső réteg túl durva lett, nem enged be elég levegőt, illetve a kamera kedvéért nem is nyomom össze az egész fészket. Meg hát nem tudtam megállni, hogy ne játsszak vele egy kicsit.
De ezzel azt is demonstrálni akartam, hogy ez a megoldás nem ég el pár 10 másodperc alatt, hanem sokáig ízik, így adott esetben van elég ideje a tűzifának begyulladni. Az eredeti videóban elhangzik az is, hogy a fészek elmondja, hogy mire van szüksége. A sűrű füstből lehet tudni, hogy több oxigénre van szüksége. Másik szögből ugyanez. Másnap készítettem egy sokkal lazább szerkezetű szellősebb fészket. Az időjárás is sokat romlott, esett a köd és kb. 3-5 Celsius fok volt, ami ugye elvileg még jobban megnehezíti a tűzgyújtást. Ennek ellenére mégis nagyon könnyen ment minden. Igazából ennyit számít, hogy kellően levegős, laza szerkezetű az éleszték. Úristen, egy autó! Egy utolsó fújás és meg is van a stabil láng. Kultúrát le is teszem a földre. Köszönöm a figyelmet.